Ja. Köszöntjük kedves nézőinket! Ez itt a Sífutás rejtelmei című műsor debütáló része. A műsorvezető Pozsár Bence és Bíró Márk. Yeah! Gondolkoztak már azon, hogy mi kell a sífutáshoz? Én megmutatom önöknek. Kell hozzá ember, léc, mivel áll a léc? E-ből, E-ből, meg C-ből. És persze botra is szükségünk lesz. Kettőre, amelyek akkora, hogyha kinyújtjuk a kezünket, pont egyenesen lesz a karunk. Valamint sífutás nincs cipő nélkül. Megmutatom olyan a cipő, hogy van ilyen kis baráta. Megmutatom. Most pedig ismertetjük a sífutás fajtáit. Ehhez természetesen segítségünkre lesz közkedvelt szakértőnk, Fehér Szabolcs. A sífutásnak alapvetően két fajtája van, a klasszikus és a korcsolyázó. A klasszikus fajta bizonyos nyomban történik, ami itt látható, egy ilyen nyomban történik. Bemutatja Váj Marcell, ami segélytársunk, hogy kell a klasszikus módszert csinálni. Ez a legjobb módszer, mindenki így fut. Most bemutatja a korcsolyázó stílust. Állakás Szilveszter! Adrenalin szerelmeség mindazonáltal gyakran megpróbálkoznak festmény sífutással. Ők tényleg kemény emberek. Hogy lehet jöhet a következő! Jöhet! Anyád, mészáros a turban fogjunk! Gyere már! Olyan érzésem. Köszönjük szépen figyelmüket! Reméljük kedvet kaptak a sífutáshoz. Viszontlátásra! Bartolok elhagyta, Csengő Zolival megcsalta. A Zolit elkapom felakasztom, mert tiszta szívből szeretlek. Miért csináltad ezt velem? A szukkot és én fizettem, de soha semmit nem fizettél, mely turkálóban dolgozol. Vettem neked lápcsit és laskaszűrőt, tepsizetted, de te ezt nem értékelted. Már Csengő Zolival megcsaltad, azt hazudtad, hogy szeretsz engemet. Kölcsöntes felvettem neked, de közben a harcban magad rögtél, s pofátlanul kisajtolgattál. Kösz a figyelmet!